Sziasztok, én Boti vagyok, és ebben a videóban tartunk egy ilyen kérdés-feleleket, ami ebben a helyben le fog járni. Egy darab kérdésem van a tippös tipp kihívásra. Kaptam Barnival, kaptam a kommentet, hogy mikor lesz meg gameplay. Na, gameplayek, akkor ezt a valami Kornéltól kaptam ezt a kérdést, ezért lesznek tabletről gameplayek, de nem nagyon de lesznek, szóval megféltek a gameplayek, és lassan mindenhez eljön az ideje, de kérem szépen, ha írjatok kommenteket, mert akkor nem tudok ilyen kérdés-felelek videót csinálni, meg másféle dolgokat. Köszi, hogy megnéztétek, hogy ki voltam